A kisfalun végre növekedni kezdett, új épületek, új munkások és persze új problémák. Ebben a részben próbálok rendet vágni ebben a középkori káoszban, de őszintén szólva néha én se tudom, hol van az ácsműhely, vagy hogy éppen miért nincsen kenyér. A Foundation harmadik epizódjában a kezdeti nyugalmat felváltja a valóság. Ha bővül a város, bonyolodik minden. Aki szeret elveszni a részletekben, vagy éppen rendet rakni bennük, az most jó helyen jár. Vágjunk is bele! Ez se feltétlenül egy olyan könnyű játék, mint elsőre látszana. Például rögtön azért nem, mert a költségvetésünk az erőteljesen mínuszban van, de ez mondjuk most csak a kereskedelem miatt van, és ez viszonylag időleges. Ami viszont úgy tényleg probléma az az, hogy kezdenek kifogyni a bogyós gyümölcsök. Ezt sürgősen orvosolni kell, mert az éhínség az egy nagyon-nagyon rossz tanácsadó. Mondjuk ide le tudok rakni egy új bogyósat, és akkor ezt az előző alkalommal már mutattam, hogy hogyan tudjuk majd ezt kijelölni. De egyébként nem kell ezek között a gombok között kavírnyálni, mert hogyha fölépül a bogyós, akkor automatikusan megkezdik a környékről a begyűjtést. Szerencsére. A favágónál kifogyott a nyersanyag, a Balif Office-t pedig már építik. Bakery, itt már egyébként van kaja is, csak nem tudjuk eladni. Akkor kezdjük azzal, hogy eladjuk a kaját, a Village Market, és a Village Marketnek van ez a Foodstall nevezetű épülete, ezt ide lepakoljuk, és itt majd tudunk kaját értékesíteni, praktikusan szerintem kenyeret. Itt van 2 villager, akit szeretettel befogadunk köreinkbe, és hogyha itt megyünk tovább, akkor itt van a Gathering, hát na végre. Itt van, és ez termeli nekem a bogyókat. Ide be tudok izzítani még 2 emberkét, és akkor ez automatikus, tehát ezt már nem kell kijelölni, akkor ők maguktól fogják ezt gyűjteni. Remek. És ide is kéne még egy embert kijelölni, aki Market Tender, mondjuk a transporterek közül átveszünk egy ilyet, és akkor te értékesítsél szépen kenyeret, mert akkor innentől kezdve kenyeret is tudnak majd venni a lakosok. Hogy áll a Balifnak az irodája? Már majdnem készen van, viszont itt még ajánlanak nekünk azt, hogyha 100 fát le tudunk szállítani 15 napon belül, akkor 150 aranyat kapunk, illetve 5 Kingdom Influence-t, királysági befolyást. Akkor ez okés, és ezt úgy kellett megcsinálni, hogy a Storehouse-ban az a probléma, hogy már annyi épület van, hogy ez nagyon nehéz így megoldani, viszont most ezt rögtön el tudom szállítani. Oké, akkor ez így jó. 150 aranyat és 5 királysági befolyást kaptunk ezzel. Ez most pont jól jött, mert úgyis eléggé csehül álltunk anyagilag. Itt mi a helyzet? Nincsen elég nyersanyag. Csak ki kéne rakodni a kenyereket, és elvileg ez neki már működhet is. Bemegyek ide, hát hogy még ez is probléma, így már értem. Tehát nekik még az is probléma, hogy nem találtak a lakóhelyükhöz közel munkahelyet. Tehát akkor ez azt jelenti, hogy még kéne ezt nekem tovább húzni, ezt a rezidentát részt, de ugye ez meg itt ez a huntingos rész talán, vagy nem, ez a woodcuttingos rész. Ezt miért nem tudom tovább húzni? Szerintem azért nem egyébként, mert hogy nem az enyém a terület. Itt ezt meg tudnám venni, jó, akkor ez most sikerült is, és akkor ide tudom tovább húzni.
a lakóépületeket. Igen, hát ez nem az a korszak, amikor még metró meg villamos volt, szóval nem tudtak úgy oda menni, és ezért az volt a probléma, hogy nem találtak a házukhoz közel levő munkahelyet. Válasszunk egy új Ballifot, nézzük, mik a lehetőségek. 10%-os kereskedelmi ár bónusz kapunk. Igazából itt mind a kettőnél, tehát a Sjöfn-nél is, meg a Kankornál is ugyanaz a stájsz a pénz szempontjából, ez pedig az, hogy 10%-kal kevésbé fog csökkenni a boldogság. Jó, akkor vegyük fel a Kankort, mert annak a nevét azt ki is tudom mondani, és akkor itt sikerült beiktatni a Ballifot, valamint úgy tudnánk a kereskedelmi utat fejleszteni, hogyha 50-nél több kenyerünk lenne. Mennyi kenyerünk van? Ja, ezért nem éheznek, mert hogy húsi viszont bőven van. Ezt itt le kell nyitni, és akkor látjuk a többi mutatószámot is. Hús az bőven van, meg még a feldolgozatlan változatában, disznó formájában is van, de kenyérből kevesebb van. Hát nyilván, mert hogy még most fognak aratni majd. Nézzük, mit tudunk kezdeni ezzel a Balliffal. Itt vannak a mandate-ek, és nekünk azt kell teljesíteni, hogy a saját magunk hasznára fordítsuk ezt a munkaerő influencet. Azért jó ez, mert hogy ha ezt megnyomjuk, akkor 50 aranyért cserébe ez teljesülni is fog. A pénzünk az, ami nem túlságosan acélos, azzal lehetne mit kezdeni. És akkor most arra várunk, hogy a Kankor nevezetű Ballifunk az elvégezze az ő feladatát, és elvégezze ezt a tevékenységet. És akkor lehet, hogy innentől kezdve pedig ez már tök egyszerű lesz. Nézzük, mit tudunk kereskedni. Kőből van bőven felesleg, de azt nem igazán tudjuk eladni. Húst azt nem annyira adnék el, de majd mindjárt megnézzük, hogy mi a helyzet itt. Tehát van nekem egy kereskedelmi útvonalam, ezek inkább ruhát vennének, bogyókat, majd a későbbiekben itt lesz a bogyósör, az nagyon finom lehet. Van egyébként egy ilyen, amit ilyen fekete ribizliből készül, és kellemesen édes, és kellemesen szódás is. Azt hiszem, azt is berriznek hívják egyébként. Úgyhogy Vax ott lennének hajlandóak venni gyertyát és hordókat. És itt van, hogy mit lennének hajlandóak eladni. Én azt gondolom, hogy talán célszerű lenne rámenni a ruhákra, illetve az anyagokra, mert már ruhaanyagból is egészen kevés van. Ruhaanyag. Beírom itt azt, hogy clothes, akkor mit kapok? Pont semmit, pedig pont ezért lenne hasznos ez a dolog, hogy meg lehetne akkor ezt állapítani. Talán fegyvert azt még nem kéne előállítani, viszont itt van ez a goods production. Igen, na tehát kell nekem birkafarm. A birkafarm az termel gyapjút, a gyapjúból, 3 darab gyapjúból termelnek 1 darab ruhaanyagot, és a ruhaanyagból pedig 2 darab ruhát. Ez érdekes, tehát dupla annyi ruhát tudnak termelni, mint amennyi anyag van. Bár, ha belegondolunk, ez akár reális is lehet. De akkor írtsuk ki az erdőt, kezdjük ezzel. Ez itt mi, ami épül? Ja, ez a ház, Rikó, itt. Az erdő közepén, erdő mélyében. Öreg néne őzikéje. Hello, tudod, mitől működik ez a csatorna? Igen, tőled. A te kommented, lájkod, illetve feliratkozásod ugyanis segít benne, hogy hétről hétre egyre jobb tartalmakat tudjak készíteni. Szóval, ha tetszenek a videók, és érdekelnek a városépítős, tycoon vagy stratégiai játékok, akkor nyugodtan dobj egy feliratkozást. Minden héten új tartalom, magyarul közérthetően, sztorikkal. Hétfőn városépítés, szerdán gazdasági szimulációk, pénteken stratégiák. Játszunk együtt okosan és szórakozva.
Írd meg kommentben, hogy te milyen játékokat látnál szívesen a csatornán. Andrew City Life, ahol a minőségi gameplayeket találod. És akkor erre lehet majd még egy ilyen Weaver Hatot felhúzni, csak ez 50 aranyba kerül. Csókolom a szátokat, de úgy tűnik, hogy izéként meg is építette, blueprintként, mint a Annóba. Nem lehetne megemelni egy kicsit az adót, gyerekek, mert ez nekem nagyon kevéske ez a pénz, amit kapunk. Hát nem fogtok örülni neki, de most ez pont nem fog érdekelni. Kicsit 171, 230, nem leszünk nagyon népszerűek tőle, de hát nem érdekes ez a dolog. Kinek tudnánk követ eladni, illetve milyen formában tudnánk ezt a követ feldolgozni. Itt van a polírozott kő, ez lehet, hogy jó lenne, hogyha követ föl tudnánk így dolgozni, de még azt se tudom, hogy ez a technológia elérhető-e, és úgy tűnik, hogy nem egyébként. Maga a technológia kifejlesztése az nyilván itt van a Progressionnél, de ehhez is 50 pénzt kéne fizetni. Illetve itt van a Goods Market, amelyhez szintén 50 pénzt kéne fizetni. Ha viszont ez megvan, akkor már lenne arra lehetőség, hogy terjesszük az árukat a lakosság között. Hát elég nagy a fejlődési fa, azt nem lehet mondani. Most így pozitívba került a pénzünk, mármint 9-es, elég gyenguszka egyelőre a dolog, de legalább a semminél több. És akkor itt vannak a mandátumok, és úgy tűnik, hogy egyébként ezt végre fogjuk tudni hajtani a Balliffal, Courting the Labor. És akkor itt még vannak olyan dolgok, amiket lehetne csinálni, de mindegyik pénzbe kerül. Akkor itt most elsődleges fontosságú lesz az, hogy pénzt keressünk, és 6 munkanélkülünk van, úgyhogy akkor őket is be kéne, kérem tisztelettel, izzítani valahova. Itt van a building egyébként, igen, a sütödébe be tudjuk, a bogyógyűjtögetéshez, illetve majd a többi helyre is. Igazából a többihez még azért nem, mert hogy amint készen lesz a birkafarm, illetve a szövöde vagy fonoda, abban a pillanatban akkor majd ezt megtesszük. Templomot azt már építettem, mert ez itt van, ez a rustikus templom, és meg lehet kongatni a harangokat, hogyha az ember akarja. Kéne nekem plusz money, hát ha valami jó kis dolog jönne, ami adhatna. Oké, ide most be tudunk izzítani 2 darab munkást, úgyis jönnek majd újabbak, és akkor ezt itt kisajátítjuk a birkafarmnak. Hát eléggé érdekesen fog kinézni, de még mindig azt mondja, hogy túl picike, de ennél nagyobbra nem tudom, Szivi. Az most jó. Equivalently size. És hát közben egyébként, meg amúgy ezt itt úgy bitki is vághatjátok nekem. Működjék az erdőírtás, mert a birkák azok nem nagyon tudnak az erdőben legelni, tehát kevés mezőgazdasági ismereteim és nem vidéki gyerekként nőttem föl, azt mondatják velem, hogy bizony, ez csak úgy fog működni, hogyha itt kivágjuk a fákat. Na, itt még, ezt ne legyen hiánya neki. Oké, ezt kéne még majd fölépíteni. Ez épült föl először, ez a sheep farm, és akkor utána a weavernek kell majd fölépülnie, de az 50 újabb pénzbe fog kerülni. Egy új embert befogadtunk teljes tisztelettel, és ami nekem itt problémás, hogy hiányzik a nyersanyag, hát nyilván azért, mert hogy még most lesz aratás. Ennek a játéknak az élelmezési mechanikája, illetve az élelmezése
talán nem olyan bonyolult, mint a Manor Lordsé. Megjegyzem, a Manor Lordsé sem lenne bonyolult, csak ott ugye nagyon kell arra figyelni, hogy a különböző oldaléképületeket idejekorán megépíts, mert hogyha ezek nem történnek meg, akkor azzal számolhatsz, hogy éhínség lesz. És a Manor Lordsnál nincsen túlságosan sok nyersanyag adott pályán, még akkor sem, hogyha könnyebb fokozaton kezded el. Itt meg azért, hogyha ránézünk, akkor azért szép számmal vannak nyersanyagok, tehát tulajdonképpen még ide is egy ilyen bogyós történetet be lehet rakni, oda bogyózunk egyet, mert hogy nem árt, hogyha van tartalék. Azt nézem egyébként, hogy hol lesz majd folyó, itt lesz majd folyó, de hát ezt a részt majd még ki kell sajátítani. És ráadásul nem elég az, hogy ki kell sajátítani, hanem még fenntartási költsége is lesz. Ez itt micsoda? Ja, csak a hinár az alján. Oké, 1, 2. Nézzük meg, hova lehet őket berakosgatni. A Gathering Hut, az közben elkészült. Gathering Hut. Megtanulni kiejteni angol. Hogy állunk ezzel a mandátummal? Már egészen jól megy a dolog, valószínűleg, hogy mindjárt ezt végre is hajtjuk, és elvileg egyébként ezt is meg lehetne csinálni. Oust unemployed villagers. Ez az oust, ez az, hogy kivágjuk őket? Ez egy jó kérdés. És ezek a különböző mandátumok, most jöttem rá, ezek különböző tevékenységeket jelentenek lényegében. Ugye nekünk a következő feladatunk, ami itt van alatta, csak nem látszik, mert valahova képemet is kellett rakni, de lehet egyébként, hogy jobb, hogyha föntebbre rakom, és talán ott jobban érvényesül. Hello. Itt így. Tehát a különböző mandátumokat, hogyha nézzük, akkor itt látható egy ilyen, hogy fejlesszük a Norbury-vel való kereskedelmi utat. Na most ez úgy fog történni, hogyha összegyűlik az 50 kenyér, ettől még jó messze vagyunk, bár most volt aratás, úgyhogy valószínűleg, hogy lesz kenyér, itt már malom el is kezdett dolgozni, akkor abban az esetben fogunk majd tudni fejleszteni a kereskedelmi kapcsolatokon. Az, hogy ez mit jelent, azt még nem tudom, de valószínűleg kedvezőbb átváltási árfolyamokat, illetve lehet, hogy újabb termékeket is tudunk majd értékesíteni. Ez majd úgyis ki fog derülni, hogy mit fog jelenteni. Most már úgy látom, hogy ezt a Weaver-t is meg lehet építeni. Még egyébként az a baj, hogy itt egyrészt, hogy építsük meg, hogy nem vágták ki a fákat, még nem nagyon tudnak birkákat tenyészteni, de itt már látszanak a birkák. Jóval, itt vannak a kis barikák. Barikák a barikádon. És akkor itt lehet majd ezekkel, de cukikák. Egyébként, és ennyire bele lehet közelíteni ebbe a játékba. Hát ez már szinte first person mód. De akkor itt is, itt például, ahogy a asszonyság, vagy hát ez még lehet, hogy nem is asszonyság, itt get, itt is ezek, és azt nézzétek meg, hogy milyen szépen ki vannak dolgozva. Tehát nagyon jól néznek ki ezek. Tényleg rajzfilmszerű, nem egy ultra realisztikus, mint a Manor Lords, de jól néz ki. Tehát tök élhető az egész. Hát nem véletlen, azért ez is 90% értékelés környéki, vagy akár afeletti is a Steamen. Na, és akkor itt elkezdjük a gyapjút termelni, igen, sikerült a mandátumot végrehajtani, és ami kéne talán, mivel 69% az
értékelésünk, ami nem annyira jó, de ez egyre kisebb lesz az adóztatás miatt, hogy akkor próbáljuk meg értékesíteni is az árukat. Még mondjuk van ez a rusztikus piac, ezt csak úgy lehet, hogyha valamihez hozzá csatolom. Edit building. Így, például. Csak mondjuk az a baj egyébként, hogy ez 5 ilyen szövetbe is kerül, de most már lesz szövetünk is. Akkor nem aggódom ezzel magam annyira túl, és jöttek új emberkék, akiket már be tudok rakni a szövőkékhez, a szövödébe. Szövödébe, fonodába. Tehát a kenyércéltől ettől még messze vagyunk, csak ugye az a baj, hát persze, ugye nem is én lennék, hogy beépítettem a teljes területet. De mi a helyzet itt? Ezt még itt ki lehetne sajátítani, mint ahogyan ezt is. Ez talán jó lenne, de ami még jobb lenne, hogyha itt tudnánk valamit kezdeni, mert ez akkor azzal járna együtt, hogy tudnánk halászni. És az a kaja szempontjából elég fontos lenne. Tudunk ilyen Green Market tentet építeni. Van ilyenfajta labor spandlerünk, de másfajta az nincsen. Na nem baj, akkor egy ilyet. És ez pedig a labor spandler nevezetű mutatószámot növeli. 1, 2... Jó, sajátítsuk ki a kövi területet, szerintem az a legcélszerűbb, és akkor kezdjünk el halászni. Itt akkor föl tudom építeni a halászatot, amennyiben ez rendelkezésemre áll. Na várjunk csak, Resource Production. Na, beírjuk, hogy fish. Pedig nincsen annyi épület, még semmi, akkor ezt viszont ki kell oldani, möse nincs, akkor ezt ki kéne oldani, méghozzá itt 25 pénzért cserébe, és ez ráadásul egy nagyon alapvető dolog volt, és akkor itt tudunk majd elkezdeni halászni. Aki emlékszik még a Settlersre, számomra van egy hasonló élménye az egésznek, mint a Settlersnek. Ez 20 darab pénzbe kerül, ez teljesen jó is lesz így. Hogy állunk a bari termeléssel? 13 ruha van, az több, mint ami volt, tehát akkor ez azt jelenti, hogy elkezdték földolgozni, a dolog az működik, remek, ez nagyon jó, és akkor megyünk tovább ezzel a dologgal, itt megépítik a halászatot, és akkor utána pedig nincsen hozzáférés a rusztikus ételekhez. Ja, meg a pénzünk is lement, de jó van, adóztatjuk rendesen a népet. Miért nincsen hozzáférés a rusztikus ételekhez? Hát, ja, meg kenyeret azt árultok, de combot azt nem. A comb meg ott van fel dolgozatlanul. Oké, lerakok ide még egy foodstall-t. Így forgatjuk. Igen, minden egyes játékban máshogy kell forgatni. És így fogom ezt beforgatni, így fog szépen kinézni. Mehet az építés, még 2 emberke, és nézzük, hogy őket hova tudjuk beilleszteni. Kéne még munkahely. Most 6-an vannak munkanélkül, de majd ezt is meg fogjuk oldani. Na és az lenne a lényeg, hogy amint ez fölépül, fánk az szerencsére bőven van, akkor már majd ezt a husit is tudják értékesíteni. Sikerült elérni a 3. szintet, és ezt pedig azáltal értük el, hogy a városnak a prosperitása lett nagyobb. Ide
beteszek egy csókát, igazából mindegy, hogy kit, és akkor innentől kezdve itt tudsz husit is árulni, és már építem a következőt, mert hogy jó lenne, hogyha már majd árut is tudnánk forgalmazni. Milyen árukat lehetne forgalmazni? Hát egyébként akár deszkát is, de úgy tűnik, hogy itt csak kaját. Akkor ez azt jelenti, hogy nekünk kelleni fog az, amivel áru for your precious merchandise, ez a food stall, market stall, ilyen kéne nekünk, és egyébként szerintem még nem lehet, mert ezt is ki kell majd oldani, de nem baj, itt majd halat fogtok tudni értékesíteni, amint a halászat az fölépült, már föl is épült, itt jó távol, még csak egy embert lehet ide beizzítani. Na nem baj, az is több, mint a semmi, egyébként. Azzal is jobban meg leszünk, és hát úgy tűnik, hogy itt a sütöde, illetve az egyebek, azok ideiglenes készlethiánnyal mindig kell számolnunk. Itt azért nem tudnak termelni, mert már megtelt ez a történet, viszont akkor föl tudjuk építeni a következőt, ez az Iron Smelter lenne, csak ugye az a probléma, hogy ahhoz, hogy a vasolvasztó működjön, ahhoz szenet is kell termelni, és ez pedig ezzel tud itt működni. Hát nem biztos, hogy szerencsés, hogyha a birkafarm közelébe beteszem, de most nagyon más megoldás nincsen. Ezt ide betesszük, úgy is kell a munkaerő szempontjából, és akkor utána jöhet az, hogy a szenet, a vasat és a szenet együttesen tudjuk majd földolgozni ebben az Iron Smelterbe. Majd így tulajdonképpen el tudják majd ezt szállítani. És akkor már ez is megoldódott. Mit szeretnél? Azt szeretné, hogy város legyen a mi falvunkból. Olyan manor house-t kell építeni, ami rendelkezik őrtoronnyal, be kell iktatni egy új őrjáratot, meg kell építeni ezt a Village Watchtower-t, hozzá kell adni, szintén ez ilyen őrjárat, ki kell jelölni őrjáratozót, és föl kell emelni a házakat közepes szintűre. Hát azért ez szép feladat. Tehát itt van a Manor House, ami egy Great Hall most. Igazából itt, hogyha akarom, akkor elvileg ki kell tudni jelölni egy Watchtower-t, Manor Tower, Manor Boudoir, Room, Chimney Door, de az is lehet, hogy ezt is ki kell fejleszteni. Nem lennék róla meggyőződve, hogy nem, mert hogy harmadik szintű fejlesztésekről van szó, és hogyha elérjük a harmadik szintet, akkor szerintem már ezek is kioldódnak. Treasury. Ez a Treasury, ez jó, és ráadásul erre van is tehetőségem. Szerintem van, mert van 35 labor influence-em, akkor nézzük meg, miket tudunk kioldani. Ezt egyszer, azt tuti. Village Fortifications, igen, ezáltal körbe lehet majd keríteni fallal a várost. Akkor lehet ilyen különböző állami privilégiumot, hát state, estate privilégiumot, maradjunk annyiba, adni, illetve még ezt is ki tudjuk oldani, mert ezek mind csak influence-ből mennek, ezek semmi pénzbe nem kerülnek. Jó, és akkor megvannak ezek a subbuildingek is, valamint majd lehet monostort is építeni. Egyre több mindent lehet építeni, de azért arra figyeljünk, hogy minden görbe legyen, már abból a szempontból, hogy kaja is meglegyen, meg a boldogság is meglegyen. Viszont most látszik, hogy ezáltal több mindent sikerült kioldani. Itt is vannak az újdonságok, add a building,
Például tudunk egy treasury-t, watch postot. A treasury az azt jelenti, hogy több aranyat tudunk tárolni, de nekünk, ami kéne, az inkább ez a watch post nevezetű, amihez kelleni fog, mindig ott van egy darab szoba, és egy darab, ez az interior access, ez lényegében a bejáratot jelenti. Tehát akkor ide hozzá tudjuk adni a watch postot, ez már megvan, és miután ide már hozzá tudnak férni, ezért ez is működik. A dolognak a szépség hibája, hogy ide polírozott kő fog kelleni, tehát ezt egy ideig még nem fogjuk tudni megépíteni, de ami késik, az nem múlik. A polírozott követ pedig úgy fogjuk tudni elérni, hogy bemegyünk a progressionbe, és itt 50-et kéne érte fizetni. Jó, várjuk meg, amíg egy kicsikét fölpörög a pénz, és akkor nézzük meg. Közben már egyébként az új emberkék is megjöttek, csak még őket be kéne izzítani. Igen, az Iron Smelter az még épül, és épül ez a fa szénes történet is. 1, 2, 3, innentől kezdve szenet is tudunk termelni, és innentől kezdve akkor jönni fog majd a fa szén is. Ezt nem lehet szépen kimondani. Jó, és ebből már az elsőt teljesítettük, tehát have a house in light fortification, ez már sikerült. A light fortification, az gondolom a Watchtower-t fogja jelenteni. Jó, egyre jobban kezd tetszeni ez a játék, kezdem azt érezni, hogy így fölemelkedik a dolog, és jó is, hogy nem hagytam ezt itt 2 óra után, úgy, mint Ebba Szaharát, mert hogy volt egy ilyen fajta elképzelésem. Jó, akkor most jön az, hogy jöjjön még nekem pénzike. Jó lenne, hogyha sikerülne több embertől az adókat beszedni. Egy emberünk van, aki munkanélkül van, és ahhoz, hogy majd ezt föl tudjuk fejleszteni, ahhoz, igen, ez a desirable neighborhood kell, tehát valószínű, hogy valamilyen dekorációt majd nekünk ide kell építeni, de a dekoráció is még majd technika lesz szerintem. Igen. Ezt itt például, hogyha akarnánk, akkor már mi kis falunkat, azt körbe tudnánk keríteni fallal. Hát faigényes lenne, azt nem mondom, de végülis miért is ne? Próbáljuk meg, hát ha. Itt így. Na. Még szeretném ezt folytatni. Lehet. Jó, lehet is folytatni, oké. Ó, de nagyon jó, billentyűzetekkel is lehet mozogni. Hát igazából egyébként elég jól védhető ez a kis ólacska, de akkor így első körben építsük ezt meg. Ezt innét levédjük, és akkor utána majd a többit is megépítjük. Fából úgyis nagyon-nagyon sok van, és ráadásul ide az alap abszolút nem feldolgozott fa fog kelleni. Beautification area, ez az, amivel majd szebb lesz a épület. És hát ide még pont befér egy ilyen Village Watchtower. Ugyanis ez is kell ahhoz, hogy mi nagyobb város lehessünk, vagy nagyobb falu lehessünk. Végre úgy tűnik, hogy kezd összeállni a város, még ha kicsit el is tévedtem néha benne, de hát ettől szép az építkezés. Ha tetszett ez az epizód, és szívesen néznél még középkori városépítést, akkor iratkozz fel a csatornára, és tarts velem legközelebb is. Érdemes továbbá figyelned az Andrew City Live csatornáját, hiszen a héten még jönnek újabb érdekes és izgalmas játékok és elemzések a gazdasági, a stratégiai és a városépítő játékok világából. Legyen szép napod és jó játékot!